Still sane, exile. Na szevasztok száműzöttek! A POE2 lerántotta a leplet ugye a Monk harmadik Ascendancy-éről, és a Martial Artist első ránézésre teljesen más irányba viszi a karaktert, mint amit eddig megszokhattunk. Ez az Ascendancy brutális lesz. Közelharc, kombók, stunok és holópalm mechanika. Gyertek, nézzük meg együtt! The dreamer showed me a path. But through discipline and training, I have forged my own. In Return of the Ancients, we're adding the third Ascendancy class for the Monk, the Martial Artist. The Martial Artist took his training into his own hands and has spent decades mastering his proficiency of hollow techniques, building his body into the ultimate weapon. The Monk may still walk the Dreamer's path, but the Martial Artist redefines how, mostly by punching things very hard. A Dreamer megmutatta tehát az utat, de a Martial Artist nem egyszerűen követi azt. Fegyelemmel, éveken át tartó edzéssel és haló technikák mesterszintű elsajátításával saját kösvényt kovácsolt magának. A Return of the Ancients frissítésben a Monk megkapja a harmadik Ascendancy klasszát, a Martial Artistot tehát. Let's take a look at what he has to offer, starting with his exclusive skills. Ez az Ascendancy teljesen újra definiálja a Monk játékstílusát, a fókusz innentől kezdve nem a spirituális egyensúlyon vagy az elementár technikákon van, hanem a puszta testi harcon. A Martial Artist szó szerint a saját testét alakítja át fegyverré. Hollow Focus rings a death knell for your foes. Ethereal bells constantly appear around you, and hitting them causes them to shatter with a powerful shockwave. These bells can always be killed and are always primed for stun, so using them with Killing Palm and Staggering Palm is ultra useful. These bells are also always critically hit. Az egyik legérdekesebb új skill a Hollow Focus tehát, ezzel folyamatosan szellemharangok jelennek meg a karakter körül, és amikor ezeket megütjük, hatalmas shockwave robbanások jönnek létre. Ezek a harangok mindig critical hitnek számítanak, kallóhatók, és sztárra is elő vannak készítve, ezért elképesztően jól működnek Killing Palm és Staggering Palm kombinációjával. Why does that last bit matter? Well, Hollow Resonance thrives on critical hits. The final step for the bell-centric part of the martial artist is strapping a bell to your back, which will ring out whenever you critically hit an enemy, delivering damage around you. Both of these bell skills are also quite good at stunning, which will come in handy later. A kritikus találatok különösen fontosak tehát, mert a Hollow Resonance mechanika közvetlen ezekre épül. A Martial Artist ráadásul egy harangot is a hátára erősít, ami minden critical strike után újabb area damage-et robbant körülötte. A build így gyakorlatilag egy folyamatos láncreakcióvá válik, ahol a crit, utána a harangaktiválás, majd a shockwave, azután a stun és az újabb kritek követik egymást, majd az újabb robbantások jönnek. És mivel ezek a mechanikák nagyon jól stunolnak, több későbbi Ascendancy nód is erre épül. If you prefer keeping your distance from the fray, Hollow Form lets your astral projections do the dirty work for you. While channeling, you constantly spawn clones of yourself that attack with skills of your choice. A másik nagy irány a Hollow Form, ez teljesen más játékstílust ad, a karakter channeling közben astral projection klónokat idéz meg, amelyek a kiválasztott skilljeinket használják helyettünk, és ebbe bármilyen skillt berakhatunk. You can also spend power charges to spawn triple the clones, for maximum damage and maximum ruckus. A rendszer továbbá power charge-okat is használ, ezeket a charge-okat, hogyha elköltjük, akkor egyszerre akár 3-szor annyi klón is megjelenhet, ami brutális burst damage-eket eredményezhet. And for the three of you who are thinking, but what about shapeshifting? Enjoy your meditating wolf. Na de hogy a shapeshift rajongók sem maradjanak ki teljesen, a Martial Artist kap egy meditating wolf formot is. Of course, the martial artist has plenty to offer besides new skills, such as taking pride in his Ezomite training by tattooing runes into his flesh. Runic Meridians gives you 5 extra rune sockets to play with, perfect for all the new runes you can find in the Runes of Elder League. Az Ascendancy egyik legérdekesebb passzívja a Runic Meridians. Ez 5 extra rune socketet ad a karakternek, ami különösen fontos lesz a Runes of Ardur Liga új rune rendszere mellett, mert ezekbe gyakorlatilag első ránézésre bármilyen runát bele tudunk majd tenni.
If you want to focus on chaining together attacks, Martial Adept and Martial Master are tailor-made for you, generating massive amounts of combo to spend on things like these, and protecting you while you do it. A Martial Adept és Martial Master nódok a kombó rendszert támogatják. Ezek hatalmas mennyiségű combo generation-t adnak, gyorsabb skill láncolást tesznek lehetővé, és közben védelmet is biztosítanak harc közben. Remember how I mentioned being good at stunning might come in handy? Way of the Mountain covers you in a stony carapace when you immobilize enemies. The stacks are easy come, easy go, but provide massive benefits, causing your attacks to deal a lot more damage, and reducing the damage you take from smaller hits to a tickle. A stun mechanikákra épül a Way of the Mountain is, amikor immobilizolunk ugyanis egy ellenfelet, a karakter egy Stone Carapace buffot kap. Ez jelentősen növeli a damage-et és csökkenti a kisebb hitek sebzését. A buff viszont gyorsan épül és gyorsan el is tűnik, úgynevezett easy come, easy go mechanikával, ezért a Martial Artist gameplay-je nagyon agresszív, folyamatosan támadó játékstílust jutalmaz. Last, but certainly not least, let's put on some nice normal gloves and... wait, what the heck are these? Way of the Stonefist transforms any gloves you equip into fists of stone until you take them off. These gloves grant truckloads of evasion and energy shield, but more importantly, they transform the explicit modifiers on the gloves you equip, and yes, it works on everything. This, that, and yep, even these. Needless to say, there's a lot to discover about this one. Viszont a legőrültebb nód egyértelműen a Way of the Stonefist. Ez a nód minden felvett kesztyűt Fist of Stone fegyverré alakít át, nem csak simán unarmed buildet csinál a karakterből, hanem a kesztyű explicit modifierjeit is átalakítja és fegyverként használja. A videó alapján ez gyakorlatilag minden gloves típuson működik, úgy néz ki, és ez elképesztően sok build lehetőséget nyit meg szintén. Ugye attack gloves, crit gloves, energy shield gloves, utility gloves, vagy akár teljesen unique interactionok is létrejöhetnek ezáltal. Ha jobban megnézzük, akkor ugye a különböző kesztyüket, amint felhelyezzük ezzel az Ascendancy nóddal, átalakul az evasion ratingje és az energy shieldje, vagy bármilyen explicit modifierje, meg sokszorozódik gyakorlatilag, és ezáltal egy teljesen új itemet kapunk tulajdonképpen. Ebből kifolyólag ebben rengeteg potenciál van. So that's what the class can do, but how does it come together in practice? We've got a couple of endgame builds to show you to demonstrate the might of the martial artist. És következzen akkor most 2 rövid build bemutató, hogy mit is lehet kezdeni a martial artist-tel. First up, the snowbound executioner wields a big staff, bells, and a very well-toned body to ice out his foes. Shattering Palm and Herald of Ice mow down packs of enemies and continuously trigger the shockwaves of both our bell skills. Because we're constantly freezing enemies, we're generating lots of Mountains teaching stacks to keep the damage flowing and protect us while clearing. And we're also taking full advantage of Way of the Stonefist with this monstrous pair of gloves. A showcase végéhez közeledve tehát egy Snowbound Executioner névre hallgató buildet mutatnak be, amely Shattering Palmot, Herald of Ice-t és több bell mechanikát kombinál egyszerre. A build így folyamatosan freeze-el, stunol, shockvéveket generál és robbant, valamint a Mountains Teaching stackeket generálja le. Against tougher targets, we switch to Ice Strike and deploy even more bells per second with a Temper spell. Our cooldown reduction also allows Hollow Resonance to trigger as frequently as possible for even more damage. Bosszok ellen pedig az Ice Strike-ra váltanak, miközben Tempest Bell segítségével még több harangot idéznek meg másodpercenként, amely még brutálisabb damage-et fog eredményezni. If you'd rather a little more fisticuffs, we've got a banger of a Hollow Palm technique build for you here. If you didn't know, Hollow Palm technique is a keystone on the regular passive tree that turns your fists into weapons in their own right, so it's perfect for martial artist. This particular build uses Staggering Palm's avalanche of projectiles to power up its whirling assault, and also gets great use out of Way of the Mountain thanks to how much it stuns enemies. A második build a Hollow Palm technikre épül, ez a passzív tree egyik keystone-ja, ami a karakter ökleit valódi fegyverré alakítja,
Ez a Banger of the Hollow Palm Technique buildnek nevezik itt a videóban. A build a projectile spamet, a stun mechanikákat, a whirling assautot és a hollow form klónokat kombinálja egyszerre. But the centerpiece of the build is hollow form, and the huge benefits it gets from power charges. While clearing, we can rely on Killing Palm's inbuilt power charge generation. But what to do about bosses? Well, we've made sure Killing Palm can handle those too. With Culmination and Aelith's chimes providing a power charge engine, and Martial Adept cranking it into overdrive. Which means, when a boss crosses your path, you can just do this. It is clear to see the martial artist is a well-disciplined powerhouse. Továbbá a Power Charge Generation itt is kulcs szerepet kap, clear közben a Killing Palm generálja a charge-okat, bosszok ellen pedig a Culmination és az Aelith's Chimes tartja fent a rendszert. Amikor minden összeáll, tehát a Martial Artist egyszerre több klónt idéz meg, miközben a karakter és a projectionok együtt árasztják el a képernyőt támadásokkal. Összességében tehát a Martial Artist első ránézésre az egyik legösszetettebb és legagresszívebb Ascendancy lehet a Path of Exile 2-ben az egész class mi volta miatt, hiszen kombókra, stun mechanikákra, crit chainre, power charge managementre és folyamatos skill szinergiákra épül fel. A bell mechanikák, az Astral Projection klónok és a Hollow Palm rendszerek pedig együtt elképesztően látványos gameplayt hoznak, miközben a Way of the Stonefist teljesen új build lehetőségeket nyit meg a Glass alapú fegyverekkel. A showcase alapján a Martial Artist nem egy egyszerű monk variáció lett, hanem egy teljesen új harcstílus, ahol a karakter szó szerint saját testét alakítja át a legerősebb fegyverré. Téged mennyire hozott lázba ez az új Monk Ascendancy? Írd meg a videó alatt kommentben, hogy mit építenél belőle a legszívesebben. Szép napot, sziasztok!